Halló, halló! Szép jó napot kívánunk, csőhölgyek, urak! Na, itt is vagyunk, megjöttünk! Egy újabb csodálatos Mirage rész következik az alcépből részek közül, és hát mostantól ugye kőkeményen elkezdjük a sztori vonalat tolni. Let's go! Szevasztok srácok, hello stream! Hello! Hello Andi, Vitéz Levi apa, jó napot, jó napot! Mi újság veletek? Hogy telik a hét? Már kedv van. Tegnap is ezt mondtam. Csak akkor ez nem volt igaz. Fuck. Na, skacok, story. Ha kivégezzük a Mirage-et, akkor pedig jönnek az új gémek. Ugye most a Lords of the Fallen az lesz a következő ilyen új release, ami meg fog jelenni, és ezt tolni fogjuk. Ez elméletileg jövő héten már érkezik. Egy elég város. Meg már valami hallottam, hogy a Lies of P-nek valami DLC-je már most jönni fog, szóval elég jó hangoznak ezek. Amúgy. Hú. Na jöhetnek a brutális killek. De mi az Isten, meg van repedve a fal. Azt mondja, átmegyek a szomszédba. Györi!
Elég láttalak, mi újság veletek. Mire játszatok Safiúra? Mi a fasz van itt? Így, ez most jó. Most jó. Na! Let's go! Kicsit hangos. Na, ott hagytuk abba, hogy annak a régi ismerősünknek segítettünk, ugye, és most neki loptunk el valamit, vagy ő neki, ja igen, a Harbor Master, hogy kiderült, hogy a Harbor Master is a rendtagja, és akkor megyünk, őt fogjuk most meg asszaszinálni. Hát nem mentünk semmit, azóta be se léptem, úgyhogy ez így most pontosan onnan folytatódik, ahol abba hagytuk. Na, hol van ez a quest? Itt van a quest. Hát jó van, innen futunk igazából, mert itt már egyebet nem tudunk. Oda nézzé. Na, az a Mónika meg itt elfáradt, te ilyen gurút, te jó Isten. Várjatok, viszont kéne nekem egy trader. Ez itt esélyes, hogy lesz, ugye? Anyádat! You must not fly there now, Enkidu. Jó, hogy szépen elgyalunk itt a 5 szinten. Hogy állunk? 1, 2, 3, 4, 5. Jó, van, jól állunk, úgyhogy akkor az így maradhat. Azaz. Csak szépen. Az a lényeg, hogy ilyen mozis legyen az egész. Megpróbálom úgy tolni nektek továbbra is. Hogy fasza legyen és látványos. Hogy sikerül vagy nem. Hát, az remek. Another wall between the people and power at play. I hope the Harbor Master is not expecting me. Na, ezt figyeld. Mondjuk ott annyira nem fasza. Oké. Ez ripperolni. Mehetünk. Oké, akkor szokásunkhoz híven beteggeljük az összes elérhető mobot a zónába, ott egy kulcs, mindent beteggelünk, ami fontos. Let us reconsider the approach. Most ez respawnolt? Lend me your eye. Respawnolnak? Ja, mert persze, mert nem vagyok ugye ott is. Hát ez megrohadhat akkor. Nézz oda. Ennyi gyorsan Enkidu, mert baj lesz. De baj lesz. Oké, na így most akkor clear minden. Ládák, ott van egy. Meg itt van egy. Oké, 2 láda. Még van valami mob. Hol van az a mob? Ott van az. Na, there they are. Jó van, ezzel a sassal már egész faszán lehet itt operálni. Most itt talán jók vagyunk. Jó, most nem respawnolta a pocok. Itt még mindig van valaki. Ja, ott a hajón is van egy láda, ott a 3. Na! Hát akkor nem mondó vagyok, hogy let's do it. Ugye egyébként most azon gondolkodtam, hogy egy tök jó ilyen indítási izé lenne az, hogy ezzel bemenni, csak ugye ennek a range-e sajnos elég kicsi. Az a baj. Pedig igencsak jó lenne, hogyha ezt meg lehetne csinálni, de meg is fogjuk csinálni. De valahogy majd azért ezt megoldom én. Mondjuk innen. Ha innen... Rohadjál meg. Nem tudunk.
Itt is van egy Mónika. Oda én úgy szeretnék fölmenni. Na így. Légy círd el. Ne. Jó, hagyjál. Akkor megpróbálunk máshonnan behatolni. Húha, már buli van. Nem vagyok itt. Jók vagyunk. Egy dudás. Nem tudom úgy elkezdeni, hogy szeretném. És ez felettébb idegesítő. Aha. Te. Azt, hogy vettek észre? Ezt nem tudom. Na nekem most kéne oda fölmennem. Az nagyon nem jó hír. Bizony nothing. Hát, hogy azt is lecsapom izéve. Jaj, ne. De jó. Köszi. Voltunk itt jó párszor, néztünk csak munka mellett. Ja, hogy nem tudtatok csetelni. Oh shit. Értem. Hello Kecsú. Az új kihívásokat próbálgatjuk a Valheimbe. No Map Challenge Hard Mode-dal. Nem mondod. Na, ezt jó hallani. Jó van. Helyes. Ezt mindig örömmel hallom, hogy a challenge-eket próbálgattok. Mindig nagyon jó hangzik. Az a dolog. Bam! Hát te most inkább nem mondod semmit. Ez volt a fafének. Ez volt a fafőnök, bazzeg. Elkaptam minden sima mobot. Én idióta. Jó, ha mindegy, ez így járt, akkor maradjunk annyiba. Édes Istenem. Jó, és akkor... Ugye... Hát szerintem minden oda át tudunk ugrani. És hát bízom benne. Nagyon jó. Itt is van benne egy láda. Ez kár, hogy ilyen nyomorú túl lett megcsinálva, hogy ezt így instant le lehetett rippelni. Mi? Oké. Hogy van? És már szedjük is a ládát. Ez a Harbor Master, ez... Useless Dogs. Ugye mindenki fél tőle, kivéve én. Ugye csak kiabálnia kellett ahhoz, hogy megfenyegessen minket. Ugye puszta kezével meg tudna engem ölni, de... és ezért nem lesz jobb, mint mi. Kutyáknak szólít minket, ő a legnagyobb közülünk, és csak egyetlen egy embert követ. Beszett egy dolog ez. Ez még egy láda van, az pedig ugye itt kint a hajón. Minden igaz. De most itt például csinálhatnánk egy olyat, ami tök faszán fog kinézni elméletileg.
Ugye a kérdés az az, hogy... hogy így most lebukunk-e. Ja, oké, várjál, itt van a kulcs, ugye? Hol van a kulcs? 17 méter. Nem van a víz alatt az. Oké. Zsír. Én azt hittem, ez egy ember néven, de sajnos nem. Nagyon babesz. Merre mehetünk? Haló? Ja. Oké. Mehetünk. Oh shit. Vanunk uram. Kész vagyunk, return to Kong. Így kéne poszter gyorsan. Ami nyilván nem lesz. Sehol. Permadeath, ez még nem vagyok elég tökös, azt mondja. Lul. Megjön ám, az, nem kell hozzá tökös, el kell kezdeni. El kell kezdeni, azt akkor ott tanulsz meg majd rendesen play-elni. Amúgy most viccen kívül. Majd minden másik fogsz látni. Permadeath-fel, hogy... No, itt vagyunk. Ide kell jönnünk vissza. Oké, akkor ebben fast levelezünk, aztán mehetünk. Az Arbor Master, ezt nem így terveztem. Ezt egy kicsit jobban eldughatták volna ezt az urfit. Oké, na, ott a questünk. Ó, micsoda kis átnyomás van itt erre. Yeah. Szép volt baszin. Oké, itt vagyunk. Come! Seiya? Who goes there? I have a weapon. Just me. Ah, the little finch returns to the nest. Empty-handed? It is here. This can help you get your wares out from the harbor. Ha! I never doubted you for a second. Come, let us enjoy a cup for the memories. I will even make your favorite. What did you find there? Who was behind What did you find there? A man by the name of Javid. He was working for someone, looking for an artifact. Bizony. An Kaptunk tőle exotic hairpin. üres teát. It is important somehow. I need to find out why. I must. You have changed, little Finch. Or should I just say, Finch? When we last met, you were a street thief. Now, I hope you know what you are searching for. Sometimes, it is best to leave the thorn in, lest you bleed dry. Now, for what was promised to me? An invitation to the auction. It is only given to esteemed guests. Do not ask me where I got it from, unless you Petra want nagyon lies. szokta sminkelni magát, That és most ugye az scroll, esküvőn you can get in without having to fit yourself in one of my boxes. Ne neves! That was your plan. Men have endured worse to reach their goals. Luszika, te hiába szubirálod a Someone influential is looking for the hairpin, but let it slip.
Igen, ugye ezt tudtuk meg, hogy van valami kis hajtű, ami valószínűleg valami isucuc lesz, és hogy azt kell most nekünk megtalálni. Case closed. Jó. Investigáció. Hát az ripperolni. És ott azzal elnézést. Ez az, visszakapta ugye a javait, és meghívott minket az aukcióra. Igen, és itt ezen az aukción lesz elárverezve ez a cucc. És akkor itt most még a bazárt, azt kell nekünk meg purfinálnunk. Ami hál' Isten. 2 skill point. Köszönöm szépen. Na, mi kell nekem? Ez kell nekem. Ez mindenképp kell, ez a Vision Boost, Vision Radius. Meg ez. Várja, most legelőször is ez. Jó, tehát most még várunk ezzel. FPS. Várnunk kell. Most meg javult nekünk. Na, ide kell behatolni. Piacra. De bazár. A bejárat. Ez. Az igen. Some stores have been ransacked by guards. Tehát néhány ilyen bodegát itt az őrök. Aha, itt van valami. She's done for. She should have paid them off the first time they threatened her. Do you blame her? I find myself only scraping by with my tax on her sales. Várjál, most hogy tudok így droppolni? Ez pad. Nem tudok blendelni sem. Na így. De blendeléssel egyébként ez nem működik. Ja, blendeléssel nem működik. Oké. Úgy tűnik, hogy itt most csak így akkor mennünk kell, tehát itt nem kell kihallgatni. Na, tehát ezt is szétszedték az őrök. This is nothing. Do you know what they are doing to the perfume merchant? Parfümárussal, aha. Arra megyünk tovább. Jaj! Hát milyen piac ez? Ja, de jó néz ki. Nem tudok átmenni. Legzugolj, piac. Bocsánat. Itt leszünk. Ó, ez a központ. Aha. Itt kell ízdrakkolni. Rescue. Őt rescue-olni kell. Hát itt rengeteg féle megoldásunk van. Nem is tudom, hogy kezdjük el. Eddig akkor is ki fogom használni ezeket a dobósokat, mert erről szól sajnos a játék, semmi egyéb extrát nem lehet vele csinálni. Most itt max annyit lehetne, hogy befüstözök oda, azt az összeset ki assaszinételem, de ugye úgy akarom megcsinálni, hogy a civilek se vegyenek észre. Ja, hát próbáljuk meg akkor úgy, hogy ilyet dobok. Mind a kettőre. Hát ha eldőnek. Sikerült. Itt nem számít a izé most nézem. Itt nem számít lol. Akkor mindegy is. Oké. Bocsánat, kérő levél. Get the coin, pay my debt. Perfume is a stock important, cannot be touched. Van valami parfüm, ami itt valami nagyon fontos szerepet játszik a dolgokba. Ez, hogy az map után meg ez után 20 FPS-em lesz, ez de nuvo.
Nem lehet más. Thank you, Said. Nekem egyébként az egy hiányzik a gameből, és nem lehet sokkal több... Tehát, hogy ez, hogy van 3-4 ilyen gadgetünk, és semmi más, meg ugye az assassination típusok, az nagyon kevés. Tehát, hogy mivel ez ugye a stealthről szól, ez a rész, tehát, hogy ez sokkal jobban ki kellett volna szerintem emelni. Na. What did you do to incur such aggression from the guards? I did Tehát mit tudom én, nothing. 9 ilyen gadgetnek kéne, hogy legyen, meg only sokkal short on coins. többféle entry megoldásnak, mert gyakorlatilag próbálom minél színesebben csinálni, de nem lehet. Nem lehet. No, but in recent times, they have increased the coin requested. Therein lies the trouble. Most az én felfogásom szerint nyilván ezt most úgy mondom, mert lehet, hogy ez valakinek elég színes, vagy túl színes is, én nekem sajnos nem. But not of the same faith. We find it's hard to feel safe in Kah. De hát I have a mindegy, ez shipment van. that's late. Ezt I így fear kell my goods and megoldani camels minél might have been szebben. seized by the guards. They should have arrived Igen, ennek with is some van valami merchants áruja, bound amit for the lefoglaltak az direct őrök. amman. If I could ask a favor, my friend, please look És for ezt is them. vissza kell Very szerezzük well. elméletileg. They should be along the road that leads to the south gate of Baghdad. Oké. I might catch them at the watering hole along the southern road. Thank you, Saidi. Jó, The próbáljuk road visszaszerezni beyond the a south of portékáját. Baghdad. Oh shit. Stranded merchants. Clue not found. I should see if I can find those stranded merchants. Megkaptuk. Nem. Clue not found. De az is egy olyan clue, amit még ez előtt találtunk volna valószínű még egy ilyen árusnál. Csőbaktérium. Nem azt mondom, hanem hogy egy kicsit ilyen még kreatívabb módokon, hogyha lehetne ölni ezeket, az igencsak jó lenne. Hát ezt nem tudom. De menj, Édi. Megyünk. Azt mondja, hogy ja igen, és ide jövünk le. Ó, hát ez ideális. Ilyen látom. Ez. Egy új splintercell kéne amúgy. Tehát. Oké. Ajjaj. Ott a szalma. Na végig. Ezt az érzés, amikor nem jelzi a map ezt a szart. Tehát be van taggelve a mapon, de nem jelzi ott fönn. Ezek olyan butaságok. Az amikor nem jelezte a mapon, és neked kellett megtalálni, azt úgy értem. De ezt nem. Na mi van itt? That camp must be where the... The camp must be. Na nézzük. De... Jó, ezek csak kereskedők, itt nincs őr. Hál' Istennek. That camp must be where the merchants are. Palm Grove. Jó napot! The merchants should be down this road. Assalamu alaikum. I was sent by a friend of yours who was worried for your safety. As you can tell from the horse's head, she was right to be. We do not know what to make of this. Let Do me not help. know. Perhaps I can find out what happened. We would be grateful. The culprit must have left a clue. Footprints Culprit. and a blood trail. The horse's Okay. head was carried to the center of the camp.
My horse, my sweet legume. Malaka, who would do such a terrible deed? Do not cast your eyes on me. I did no such evil. Unknown kész. Hát nagyszerű igaz meg. Majd beszélünk az emberkékkel. Jó napot, uram! What happened here? It happened in the dark of night. I could not see well. Este történt, nem látta tisztán, de látott valakit, de nem biztos. De lehet, hogy igen, de lehet, hogy mégsem. Persze. Was this your horse? He is claimed by Hades now. Volt. Not only do I have to worry about Baghdad's ridiculous thirst for coin, now I must be concerned about my livestock. Malaka. Malaka. Rest in peace, legume. Ez egy görög kereskedő volt. Nézzed a... Six van el. Jó napot kívánunk. Csevi, nagyon szépen köszönöm. Cicsoálló. 23. hónapot. Az igen. Köszi, köszi. Még kell lennie valaminek. Investigate the merchant site. Hát ott van a levél. I think I know what happened. Na tudja, mi történt. Ez az. Oké. Ja, ez egy figyelmeztetés volt ez a levágás. Azt mondja, merchant missing, merchant not entered Baghdad, horse had, merchant has seen someone in the dark. Oké. Nagyszerű. Conclude. Conclude the investigation with the lead merchant. This is a work of intimidation. Someone is trying to prevent your arrival. Who? Who would do such a thing? I have no enemies, no bad blood. There could be worse fates if you continue down the road. Let me escort your crew to the gates. You would do that for us? Shukran. Yes. God bless you. Quickly, get us away from here. Let us move. The city is not too far. Come. We should leave this place, quickly. Mindenkinek mutogat. Should have stayed home. Where is home? I come from a place called Greece. West from here across the water. With my horse legume, we carry goods to and from Baghdad. Jaj, miért érzem azt, hogy most ezen kell menni? Our goods. Azt a milyen teve bazzeg. Escort. Ez nem lehet lóhátul használni semmilyen Yalla! Your merchant friend tells me that these goods are bound for the Da'irat al-Mal. Nay, the great auction is okay. That meant bigger demands. Hello, Logan. So you are attending then? Attending? I only wish I had the coin to spend. No, we are just providing stock for the preparations. Ambush, az ott... Yeah. Ó, igen, végre buli van. Halló! Who sent you? You cannot run or hide. To enter Baghdad, you have to pay the price. Hát, itt szóltok. Csegyszopó. Kivégző parancs. Meg kell találni ugye a kereskedőket. Egy tudja, hogy én hol vagyok, és a biztonságomért meg kell ölnötök. A többit is öljétek meg azért, hogy ne legyenek következmények. The guards report to someone called Al-Hanqa. This a tevén bazd meg. Jövök. Látjuk. Okay. Good heavens. Could they have been sent to kill us? Likely. This is not surprising. We've been vocal against the Khilafah and unfair taxes. It can cost us our heads. The silent sheep is an ally to corruption. They do not like this opposition. I would not be surprised if they made an example out of us to others who might try the same. Baghdad.
You are safer now. Okay. You are wonderful. Thank you. Zsír. Here we are. 1,000 thanks, ya Sayyidi. Baghdad is not safe. Rumors swirl through the markets of merchants dragged from their stalls. Bizony. Have you heard of such injustice? Yes. Who would do this? Rumors say they target the Dhimmiyun, traders who are not from here. The Abbasids want a stake in Igen, ugye all az idegen businesses, kereskedőket keresik, as long mert as there is ezeket az ilyen coin. egzotikus izéket Lives kutatják are át secondary. azért az isú The note cuccé. dropped by the guards was from someone called Al-Anqa. This person is the one behind the attack. I overheard the guards refer to the tax collector as Al-Anqa. Ó, az adószedő Which az was odd. Al-Anqa. Because is the Anqa not female? Tell me his name and where I can find him. Suhail lives in a mansion west of Karkh. Be Azt careful, tudjuk, hol friend. van. I doubt he works alone. Thank you, friend. Vafakallah. Wafaqakallah. Hát that is... Az Eszti. Hello! Köszi Eszti! Sziasztok, Barba 10 Dance! Lord. Köszi szépen a 31. hónapot. Assassinate the Tax Collector. Investigate the Mansion. Oké, ezt meg megnézzük először. Oké, hát ha kiderítünk valami extra cuccot. És ez ugye itt van a Mansion, nagyon jó. Ide be is kéne jönni, csak azt kéne megnézzük, hogy hol van legközelebb itt berepülő. Ó, bezd meg, hát mindegy, jó lesz. Bam. Végtelen kombó. Shit. Yep. Azaz, and here we are. Fölé. Hát, hogy most melyiket tudjuk előbb megcsinálni, az ugye egy érdekes kérdés. De mindjárt kiderül. Neki nem? Oké, az az épület. Zsíros. Na nézzük, hogy vadára be tud repülni. Not the warmest of receptions. Mennyi zsém van? Kettő az elég. The tax collector is due a visit. Nehogy le... Oké, most jöttünk a madárra. Hát itt nincsenek túl sokan az őrök, úgyhogy ez így nyilván probléma. Oké. Oké. Azok már kim vannak, az már nem érdekel. Jó. Na, akkor gyerünk. Nem, miért nem tudok ide fölmenni? Hey! No, thank you. No, ott is vannak bennem hárman is, bazeg. Egy levél.
Azt mondja, a megegyezett összeget elvittük az adókból, és áthelyeztük a harbor blockade-nek a fenntartásához. The blockade at the harbor is funded by the coin of the people. There might be more information I can find around here. Ezt a dolgot sajnos. Már úgy is nézzük, ezt nem lehet máshogy megfogalmazni. Ugye itt ezek hárman vannak. Kérdés, hogy így. Hát akkor jön. Bevizet. Bevizet. Kint észrevették ezt a hullát, de azt olyan szinten leszarom, hogy el sem tudjátok képzelni. Keresgéljenek csak. Na itt is van egy levél. Megnövekedtek az adók. Akkor minden árunak megnövekedtek az adók. More coin trickling into their hands. És még több pénz. Itt van az ember. No partiality, not even to their own kind. What? Who are you? Ugye még csak körbe akartam nézni. Ugye ezeknek a kispoboknak egyszerűen nincsen izéjük, különleges kivégzési módszerük. Nagyon. Second final letter. The tax collector does not work alone. Someone not from Baghdad controls the strings. There is a scent on the letter. Van egy illat a levélen, parfüm. Rose with rózsa. Iron. És vas. I am done here. Nothing else. Roshan and Rebecca will be waiting back at the bureau. Okay. Ha mehetünk. Back to the bureau. Zsír. Hány fokos? Azaz. Menj nyugodtan, hogy engedd el, ez több volt. Our protocol hidden one returns. Finally, you found the path back. What do you have for us? The one we are looking for is a Dimiyun, someone out of Baghdad. You are certain? I found proof. They were working with the tax collector and the harbor master. Yes. One used the guards to harass and extort coin from the Dimiyun. The other seized goods at the docks. Extortion, I understand. But seizing goods? More objects from these ancient beings they worship. They are looking for a rare hairpin imported from the East Road. It will be up for auction at the Da'irat al-Mal. Azaz, bizony Logan. Én is azt mondtam, amikor először meghallottam. Now, we have a way in. Well done. Our target has to be someone connected to both Al-Anga and Al-Kululu. Someone working closely with the officials. Informers heard whispers of the Khalifa's treasurer. In recent times, they have been quite involved in the businesses of Kar. Someone like that will no doubt make an appearance at the Da'irat al-Mal. We should prepare, so I will scout ahead. Meet me near the souk when you're ready. Okay. Not a lot is known about this person. Underestimating your opponent is a fool's folly. Jóva hagyjatok ezt helyeidet. I will tread carefully. Egyszerű. Most nem tudom, már kontraktunk sincs több. Hát beszarok. Ja, a bázison az acél szőnyegek. Na várjatok. Fuck itt. Dunát a végéből. Nekem semmi más nem kell, most csak egy trader. Taylor. Ajjaj.
Na, de hát van. Hogy arról beszélgetünk, igen. Hopp. Basszony, Istenem. Jó, egyébként itt a fődön menni, mert tök részletesen ki van alakítva, minden tetszik. Mi nem tetőzgetünk annyira. Hát jó, quest közben igen. Peace, friend. Well, click. Jó van, most már túl sok a lóvé. Ez az! És akkor megyünk oda. Hát igazából az van, hogy oda elfutok már. 300 méter, ez még pont periféria. Ja, és a bazárhoz kell mennünk, a. A Roshan az brutális, gyerekek. Tehát az a whisky meg a szivar mennyiség, amit ez magába tolhatott, azt nem kívánom senkinek. Bocsátok, balandok! Kurva jó az a kis világ. I love it. Díjbazár. Na ide főcaplatunk. Oké, is jó. Én nem láttam még, de tervben van. The plan is simple. Enter the auction as a merchant wishing to bid on exotic artifacts. We know they want the hairpin, and we know they will be at the auction. They already let it slip through their fingers once. When the hairpin appears, I will watch the crowd and make sure to obtain it. That will secure a meeting with this treasurer. Okay. I am fully confident they will bid on it, whatever the cost. Yes. I will gather as much information as I can about this treasure before the auction starts. For someone in their position, gyakorlatilag ez 4 óra alatt a teljes pályát kipucoltam, ami a lootolásról szólt. It is your duty to find the right one. Do not let yourself get distracted. Focus on the mission at hand. It does no one good to linger on things that do not exist. This is real. I understand. Na gyerünk, uraim, lássuk, ebből mi lesz. Szottának volt ilyen hangja. Hát a Charlie-nak is. Azért tetszett a sori, mert úgy álltam hozzá, hogy raklap szar lesz. Ja. Hát igen, hogyha olyan az előítéleted és jobb lesz, mint amit vártál, akkor az általában mindig pozitívként marad meg az emberbe. Fordítva, megfordítva. Azért jobb, hogyha úgy állsz neki mindennek, hogy egy szar lesz. Mármint ezt nem úgy értettem. Szabad úgy hozzáállni mindenhez, hogy szar. Merchants extorted, foreigners tormented. Corruption is rank and everywhere. But you are at its heart. Even now. Your poison spreads along the East Road to lands untouched by the Order's venom. I hear you hunger for a hairpin. One up for auction at the Da'irat al-Mal. I will play the rival for your heart's desire. And draw you from the shadows. Oh yeah. Oké, tehát licitálunk ugye erre a hairpinre, és megszerezzük magunknak, és utána fogunk találkozni a treasure-rel. A kincstárnak. Na azt mondja, a Kárki hálózat, hatalmi hálózatnak a csúcsán ez a treasurer áll. Ő irányítja az adókiosztásokat, ő hogy hívják, ott adta meg az összes kereskedőt, kinosztatta meg, és ő a sikeres alapítója a rendnek, vagy nem, bocsánat, ő sikeresen pénzeli a rendet az emberek megélhetésének az árán. Azt mondja, ezt a ritka hajcsatot, vagy ezt a hairpint, ami keletről jön, ugye ez a treasurer le akarta foglalni már a kikötőben,
De viszont ez nem sikerült, de és még nem tudjuk még mindig, hogy ki ő, és csak nagyon kevesen ismerik, és ideje előcsalogatnunk az árnyékból. Na, lássuk. Na, uraim, akkor jöhet a hóbagoly. Hát az eddig karcsú lesz. Jó, itt annyit tudunk, hogy look for intel in the bazaar. Remek. Akkor bemegyek. Let's go. Kezdjük el itt a nézelődést. See the bazaar so lively. The traders only bring in the finest spices I want. Gyere velem! Én vettem észre, de alamuti résznél az elején kimaradtam, mert trailerben volt, és tornyoknál harcoltak, meg ugráltak. Az lehet. Az lehet, hogy csak ilyen izé volt, tudod, az a ilyen show-off bemutató. Should have known you would be here, Kong. Do you have any information about the treasurer? Someone who works for the Khilafa. The treasure? I do have something, but you know, it hurts to give precious information for free. What job do you need doing now? Already know what is on my mind, eh? You see, little Finch, the Da'irat al-Mal is not only an important event for the upper class of Kah, but also for thieves. Did someone take something of yours again? A precious ceramic saucer. Luca has it. He has always been jealous of me. Where do you think it is? I knew I could rely on you, little Finch. You should be able to find it in the crates near his stall. Be right back. Jelzom. Egy percet. Azért nézegetünk, hogy van itt még más is. Mehetek innen? Ott is van valaki. Ezt gondolom csak vissza kell lopni. Combat permitted. Oké. Ez eddig nagyszerű. What the fuck? This must be the stall Kong mentioned. Okay. Now to find that plate. Ó, bazd meg. Itt föl kell menni. Oh shit. Várjál, kell találnunk olyan izét. Robbantóst. Ez a Valhallában tök jó, meg ott vannak a robbantósok. És így előbb nincs esetleg. Valahol láttam én itt kint is egy robbantóst. Itt talán erre. Ott van a... Ez hol van ez? Diff. Az ott benn van, az nem ér nekünk. Igen, olyasmi, igen. Csak az a baj, hogy elég ilyen együgyűek egyelőre. Ez nyilván nem is fog változni. Haló, fussál már, te idióta, éli állat. Oda fő kéne jutni. De akkor mondjuk tegyük föl, hogy én fölmászok itt. Érdekes. Nem lát, jó? Onnan én nem akarom elhozni. Már pedig az ott van a másik oldalon. Ott van nekünk az kell, az a láda. Azt titkó. Jaj, ez a mondom, ez meg. Egyszerűbb, mint most oda betalálni, mert keresgetni, mint a gólyafos a levegőbe. Ha beszél, hogy direkt oda, azt kihozom onnan, ez cső. Remélem tele van őbe. Na, hál' Istennek itt már nincsenek túl sokan. Mondjuk a jó hír. Ja, de itt ez nem is fájdalom, zém. Hey, what? Az jó. De. Mégiscsak az.
Na cső. Jó lesz ez így. Persze, Noaman, azt egyből beraktuk az elején már, hogy nehezebb legyen, nem számít semmit. Tehát, mint elmondtam, nem is tudom, az elején valamelyik adásban, hogy tehát ebben a játékban tök minden ilyen difficulty játszó, nem számít semmi. Semmit nem számít. Itt egy ajtó. Itt egy kibebaszott ajtó. Csak szeretném közülni, hogy így kellett volna bejönni így. Ez megvan? Ezt... Nem baj. Nyugi. De mindenki nyugodjon meg. Ezt így akartam, jó? Ezt így akartam. Hát próbálok mindent túl komplikálni ebbe a csodálatos játékba, de... Na most ez ugyan minek? Ez ugyan minek kell? Aha, ott van fönn egy izé. Most igaz, meg lehet nézni, itt mondjuk ezt átdobom. Jó, egyelőre ezt most nem vágom. Hogy ez itt most VTF. Az igen, ja, hogy ilyet is tudsz ugrani. Humukli úr. Jó, hát ezt mindenképpen oda fő kell mennünk. Oda. Most itt a kérdés, hogy lehet, hogy ez úgy van, hogy fölmegyek. Ezt innen ki tudom dobni. Kizárt. Ezeken nem lehet átdobni. A másik kérdés, hogy itt hol van a főjáró oda. Itt olyan, mintha lenne egy belső emelet. Ide följövök mindenek. Nem lófasz. Nem kell ide kijönni. Kurván nem kell kijönni ide. Tudom, nem baj. Én addig az egyik örülök, hogy amíg így látom a gémeket és próbálom túl bonyolítani. Amikor majd olyan játék lesz, hogy majd túl kell bonyolítani, akkor majd az viszont jó lesz. Ezekkel meg így el vagyunk, és közben utána meg egy jót nevetgélünk, hogy azt megint milyen csodálatos megcsinálni. Itt azt, hogy én most ezt figyeljem, bazd meg, hogy itt van izé, ez egyszerűen nekem ez nem jut el a tudatomig, mert olyan szinten nem ilyenekbe gondolkodok, hogy... Na, itt van valami. Trust Kong to own a plate like this. Now maybe he will tell me what he knows about the treasurer. Suspicious activity és on the egyébként rooftops. itt fő kellett volna itt jönni, azt ennyi. De még erre se volt energiám, bazd meg. Már így is fel lehetett volna jönni. Amúgy. I'm just telling. Na nézzük, ezt megugorja. Ott. Egyszerű. Ügyes vagy. Ez már itt marad. Megbassza. Na visszavisszük a kóngúrnak. Hogy? Ja, mert ilyenkor így tök örülök ezeknek, hogy vannak ilyen kis questek, és mindig ilyen belelátok ilyen izéket, hogy ilyen milyen jó megoldások lehetnének rá. És közben meg nem olyanok. Just the very thing I need to complete my set. I thought this was yours. It is now. Anyway, listen close. I was having my usual afternoon tea when I overheard two ladies speaking about an order they fulfilled for the Dairat al-Mal. They made a beautiful robe for the treasure with intricate Eastern embroidery. Open your eyes to that. Eastern wear. Thank you, Kong.
The treasurer is likely a foreigner from the east. Oké, akkor megtudtunk egy nyomot, hogy valami távol-keleti fasziról van szó, mehetünk a kövire. Én ezt egyébként rohadtul adnám, hogyha ilyen kicsit ilyen Sherlockos lenne ez az AC. Ha már így ilyen jellegű ez a játék, most nyilván egy Valhallában ezt nem lehet kinézni, de ebből ki lehetne. Ahlan! Come upstairs and look at my wares, ya Sadiqi. Things you've never seen before in Baghdad. Exotic Chinese artifacts. Yes, here only. Nowhere else. Don't be shy. Come closer and be amazed at my selection upstairs. Jó, jövök, ez lehet, hogy átverés lesz. Assalamu alaikum. You mentioned Chinese artifacts. Yes, friend. Welcome, welcome. You will surely find something of interest here. Igen, lett neki ilyen kis Sofia, a Petra még a farkát is befonta, bazd meg. Longing for the exquisite, ya Sadiqi. A farka vége be van, bazd fónba, a hajfonatba. Nem szóltam semmit rá. Rare vases, delicate teacups. But the hairpin is my prize. One of a kind. A beauty even the treasurer asked about. Wait, the hairpin? Where is it? It's going to be up for auction. If you wish to purchase it, make sure to bring a good bag of coin. A hairpin from the east. This must be the item El Kululu was after for the treasurer. I must look out for it at the auction. Jó. Okay, this is good. Oh, a kurva milyen kis bejáró ez itt te. Hoh. Nem semmi ez a piac. Uraim. Oké. Ez megvan. Akkor jövünk a következő ilyen csodálatos lehetőségre. Bocsánat, hölgyem. Elnézést, én nem akartam semmit. Hát ugye így most már ezt lopni bármit. Ezzel a skill check-te. Ez itt ki a faszom? Nincsen? Itt lehetne farmolni az elején egyébként jól a tokeneket. Hát itt mennyi lopni való van, Jesus. Kérdés, hogy van-e itt még más ilyen nézhető dolog. Investigation. Oké. Na. Egy hiányzik. De nem, mert azok ilyen kérdőjelesek. Aha. A familiar scent lingers on the leather. Grand auction. Clue not found. Na, akkor nézzük azt az utolsó clue-t, ez valószínűleg lesz. Jaj, hogy én azt mennyire láttam. Nem láttam. Bizu, nagyján! Tardiness is not something the treasurer appreciates. I repeat, treasurer... Not something we can rush, yes, that. The treasurer will not be happy. Neither will I. I know that. The perfume creation is complex. We are already doing our best. Your best is not enough. Come. We talk elsewhere. There are ears in the walls. Hogy tudja? That woman mentioned the treasurer. I should keep my ears close. The treasurer is fond of the Kinnar, as you know. No one is more unhappy than 3 dozen bottles go missing. With the harbor withholding our supplies, production has been slow in Solidarity. Certainly, have also made our situation difficult. Nem tudom, az a felkiáltója mit jelenthet. Gondolom követnem kéne. Mert nem ír semmit, bazd meg most hogy mit kell csinálni.
Majd megint eavesdroppolni kell. You are not telling me exactly what it is we are missing. A vér hiányzik. The blood is essential in the scent. It is what makes the Kina perfume special. We must have it. I will talk to the Khalifa. See what we can do. The treasurer will have to wait for her supply. This perfume on the tax collector's letters. Az vér volt a vasillatról. Ha? Was it blood? This woman could be from the Khalifa's inner circle. She knows the treasurer. I must speak to her. Jó. Jó napot. Assalamu alaikum, ya Sayyidati. Wa alaikum assalam. I could not help but overhear, Sayyidati, about the perfume. It is not courteous to eavesdrop. Seeing as you are an admirer, you are pardoned. My name is Kabiha. Kabiha, the woman behind the Kina. It has a unique scent. Rose, honey, sandalwood. And if you cared, a sliver of blood. Blood. I should have guessed. I had thought it might be iron. Blood is born from iron, is it not? But because of that detail, it proves difficult to bring in large quantities. If it is so exclusive, it must be popular amongst officials. I think I caught a scent of it near the treasurer. Ning uses the Kina. She is quite taken with its rich mystique, as are many. Curious. You do not look like one who is interested in the art of perfumery. It is unwise to judge someone by how they look. Indeed. Did I not catch your name? Basim. Basim. I must not waste any more of your time. I wish you a wonderful time at the Da'irat al-Mal, ya Sayyidati. Ya Sayyidati. Azért ugye kicsit belém kötött. Hogy is hívnak, the treasurer is a she, and her name tehát is egy hölgyről van szó és mindenre. should be starting soon. Na most már tudunk mindent. Ezt egyébként most úgy lekövetném, hogy ez hova megy. Gondolom vissza. Merre vannak bepátingolva ezek a mobok. Nézzük csak meg ezt a dolgot. Tehát most már minden fasza. Igen, ugye minden összefügg. Ez. Még ott van egy clue not found. Az nagy baj. Futnál! Kérlek szépen, fuss, te szerencs! Ó, bazd meg. Én ettől megőrlök. Én ettől kiőrlök. Hát ugye ez itt lesz. Na most a kérdés, hogy van-e itt még egyéb nyom, vagy nincs. Szerintem itt nincs több, úgyhogy vissza már nem megyünk. Itt fogjuk talán megkapni. Ha bízzunk benne. Na itt az aukciós rész. Nincs semmi más itt. What see you, my friend? Nothing fucking nothing. Yeah. Okay. Mehet. مرحبا السلام عليكم ياساس ni hao hello it is the time of year again to fulfill your deepest yearning, to listen to your heart's desire and purchase what God has shown us. It brings me great joy to welcome all of you esteemed individuals to our annual Dairat al-Mal. Okay. First on our exclusive, captivating list of exotic odds and ends, we have a stunning statue from India. Made of ivory and crafted by the finest artisans, it will be a perfect addition to any home. Oh, what do we have? One bidder already? No, two. Calling once, twice, a third. Would anyone like to best that price? No? So, this piece goes to the lovely lady. Next, we have a one-of-a-kind ethereal beauty.
This hairpin hails from szép kifestett fejedet. Csak egy picit. De egy picit csak nem baj. Perfect as a collectible. And even better as a gift for a certain lady friend you might have. De ki van, kicsit. So what is this piece worth to you, ya Azdekhai? One for the treasurer who graced us with her presence. Ning, the treasurer. Two. Any others? Persze. Na, ez lesz a nő. Micsoda? Hát 3700-an van, ne szórakozzá. 150-é. Te dagadék! Le leszel pipálva. Ez kizárt, hogy ennyi pénz ne legyen elég. How much do you want this, my friends? Reach into your heart. Listen to your desire. 500! Tessék! Még ezret is megadok érte. Then sold to the handsome bearded man. This hairpin belongs to you now, Sayyidi. Now, for the Győztünk az third aukción. Egy kínai And we thank you once again for making the Dairatul Mal a nem tudjuk, hogy mire jó. May your purses be ever Hát ez full olcsó and volt, your ha csak heart 750-et fizettünk ki érte. Igen. An exotic hairpin. Nálunk van a cucc. És akkor elméletileg ez volt az utcsó clue. Ha minden igaz. Így van. És nem! Még mindig van egy clue, amit nem tudunk erről nőről. A Ningről. Hát meg fogjuk tudni nyilván. Na, bejövünk ide. Jó van ide. Áruló. I have an appointment with the treasurer. Move aside. Apologies. My instructions were clear. No brooch, no entry. Ja, mi mehetünk be egyedül. Who I am. I need to speak to the treasurer. I was called, summoned. Hát pacok, engem fognak itt csak beengedni, nem téged. Assalamu alaikum. I'm here to see the treasurer. On what business? I have a gift for the treasurer, if she will see me. Only members of the Ivory Coin are allowed to enter. No brooch, no entry. Ja, nem kell egy ilyen kis kitűző, baszki. Nagyszerű. Az lesz az utolsó. Jó. Hát akkor megkeressük. Miért nem mutat most nekem semmi izét? Mi a quest? Haló? Hát kéne az a brooch. Be van trekkelve, ezért nem értem. A hairpin that the treasurer desires. A brooch is required to gain access to the treasure chamber. Na, most megjelent, akkor ez be volt bugolva. Nagyszerű. És meg is kaptam, hogy ez hol lehet. Find out where to obtain the Ivory Coins brooch. Nem fut, én meg kinyírom magam, bazd meg. Fussál, te szerencsétlen majom állat, te! Oh. És be van állítva, hogy itt bent csak ennyibe lehessen. Komolyan. De idegesítő. Hát azt hívnak is. Ezt valakitől le kéne lopni. Szerény véleményem szerint. Aha, ott van a... Ha most nem indulsz meg! Fűfő, te szorha! Itt 2 ember is van. Akkor kezd... This is proof that I am of the Merchants Guild. Look, see? With respect, that does not entitle you to 3 bags of saffron, 2 of vanilla, and a bottle of honey without a single coin. Impossible! Bah! This is a waste of my time. Hello!
spices? Trouble with customers. No more than usual. Jó napot. These people from the ivory coin think themselves touched by God himself. The ivory coin. I should not speak about it. I do not know much, really. Ó, dehogy nem. Ott egy token. Whatever you know can help me. Well, it will not hurt to tell you what I know. The ivory coin is an exclusive merchants guild. They have a brooch that grants access to certain places. How do you obtain this brooch? I hear only respected merchants are part of the ivory coin, and that you can only be invited by another member. They think their status gives them permission to take goods without coin. Have you ever seen such vanity? This is expected in Karch. Thank you. Hello, spices for you? Ott tény. De várjál, mert itt is van egy. És nem csak... De itt a másik, ez az. Vagy ő most eljött, mert a másikkal már beszéltünk. Nem bírok futni. Tehát most ilyen követő üzemmódba megyek a másik után. Hallod? Én agyonverlek. Ez hova? No brooch, no entry. You know how this works. Yes, but I left my brooch in there. Do you not see the problem here? Ja, és akkor itt ez már meg is van. Ja. Cső. Na, onnan kell ellopni a cuccot. Meghallotta. Meghallotta azt, hogy kivettem ugye a pénzeket a izéből. Csak beadhatjuk, hogy itt nem legyen probléma. This must be the ivory coin's brooch. Shiny. De most ez nem fönn volt. Na jó, van mindegy. Mindegy nekem. I have both trinkets. The guard will have to let me in now. Bizony. The Chamber of Antiquities is the treasurer's haven. I need to find a way in. Még azért ide is bejövünk. Hova jövünk be? Oda. What? De miért mutatta ide föl? Ez milyen érdekes? Nincs is semmi basz. Oké. További szép napot. Hallod? Nem akarsz inkább punkjárásba menni? Bassz meg! Biztos? Mehetné akár úgy is. Tessék. Assalamu alaikum. You again. What is it now? I have something that she wants. A Chinese hairpin from the auction. I also have my brooch with me here. Very well. You may enter. Kezdem szépen. De azt mondtad volna, hogy nem akarok beléd állítom a hairpin. This way, Sayyidi. I have been looking forward to meeting the treasurer. It is an honor. Indeed, Sayyidi. She is busy, and her time only allows for a few rare Igen. I have never seen so many treasures in one place. Azt a kurva mekkora vagy, uram? Ott a ning. Hát ezek a dolgok, amikkel nem nagyon tudok mit csinálni, ez mikor volt ez? 558 PM, tökéletes. Biztos alá kellett volna írni valami titoktartási nyilatkozatot, és túl előre jöttünk. It is an honor. Indeed, Sayyidi. Lead the way. Ja, hogy itt volt a szép. Hurt so much.
I have been looking forward to meeting the treasurer. It is an honor. Indeed, Sayyidi. She is busy, and her time only allows for a few rare appearances. Hát így már látom, hogy ott állnak, csak ez az előbb nem történt meg. Their standards are too high. One has to be careful not to get bitten in there. Please refrain from speaking about the treasurer inappropriately. You may enter. Köszönöm szépen. Na, ott lesz a kill lehetőség. Present the hairpin to Ning. Jó napot. You are a new face. My name is Basim. New to Baghdad, but not to trade. I deal mostly in fine antiques and collectibles. You must have a good eye for detail then. What have you brought me, Basim? You know what I brought. A man not to be toyed with. Come, show it to me. Hello, Protoss úr. Oh. És csak mit hoztam neked? Gyere közel. Megmutatom, beledugom a füledbe. Vicc. Igen, hogy ki is mennek, milyen kedves. Exquisite. Ever seen something like this? So perfect. So delicate. No, but I am surprised that you have not. I do have a penchant for them. When I was but a child, my sisters and I would tie our hair with sticks, adorn them with stone. I pretended they were the rarest gems. We had nothing, but we felt that we had it all. There are many reasons why people see me. For advice, a taste of power, and most often, to win favor. Why have you come, Basim? As a fellow collector, I have heard much about you from others. Your extravagance, your taste. I wish to learn. Did they say I was lucky? I loathe the word. When I first arrived in Baghdad, I was one of many seeking my fortune. Now, I have even the East wrapped around my fingers. I clawed my way here when many gave up, preferring to spare their nails. But me? I don't mind a few scratches, a bit of blood. Surely there have been connections. The people you met that helped you get to where you are. No matter what others say, you only have yourself. No one else. Te kis riherongy, azt hitted? Oh. Jó van, ezt is nyakon zúrtuk. Vagy álcsúcson mámtam. Everything prospers when family is harmonious. Family? The word has no meaning. The notions, even more so. Only the self hears the deepest whispers of your soul and accepts you whole. No one lives alone. Hát én is azt hittem, hogy legalább a hairpinnel fogjuk visszamen szúrni, vagy halántékon, in vagy the end, tudom én. we are absolutely, simply, truly alone. Requiescat in pace. Okay. Na, Jin. Na, Cookie Mob. Remélem ez egy boss lesz majd a játék végén, vagy valami. Jó lenne egyébként benne egy ilyen boss váltás így az RPG-s AC-hez. De nekem az egyébként nagyon hiányzik belőle a boss.
should return to the bureau. The treasurer! She's dead! The guards! Help! Someone killed the treasurer! Hát ez kellemetlen. Ez a dobálódzó! Várjál csak, erre hogy reagálsz, uram? Hagyjatok már békibe, bazd meg! Úristen! Ha várj, az meg... Jó, várjál, mert ledobálnak ezek a faszopók. Oké. Azért ezt meg próbáljuk meg megölni. Jó van. Bocsánat. Na gyere, pocogtál, mindenre úgy néz ki immunis vagy. Az igen, csak jó ír. Várj, mindenre immunis. A hátulról is segít. That's a good one! Au. You are freezing! This is poison. Oké, ezt előről nem lehet. Ugye ez a baj, ezzel mindegyiknek van egy gyenge pontja, és ennek a háta. Az egy Ginny volt. Oké, hát ez tiszta mint volt így. Dicey. Wow. G, return to Rebecca. Kíváncsi vagyok. Yes. Na hallod, tesa? Úgy, ez ügyes vagy. Tudsz te ugrani, ha nagyon akarsz? Basim, how did you fare? The streets are alive with talk about the auction. Dead. Rumors spread quickly. It was this woman. Ning. A woman holding the reins. She must have angered many. Angered and enthralled, in equal parts. It is no wonder she kept her identity hushed. Now the upper echelons of affluent louts are soiling their silk robes, wondering if they are next. The Order will not stop here. If they have reached the east, then there is no telling how far they will spread. They will spread. Did you see it? The Jinni? It is gone now. Hazudsz. It is gone. Vigyűz, bazd meg, és hazudsz. While you can. Our work is not done yet. Ennyi, Basim. Ez az. Fuck yeah. Hogy áll a kis övnek a vége, oda nézz, így lifeg. Kityeg. Jó. Disciple, bocsánat. Disciple talizmán. Nagyon jó. Na, 7 skill pontunk van. Több mint elég esetleg. Nincs kontrakt. Szerintem ez hogy lehet, hogy ilyen kevés kontrakt van? Alig volt. Oké, na így akkor most faszán meg vagyunk, és akkor ugye ez az utolsó, ez lesz a következő. Na itt ezt fixen ki kell fejlesszük, hogy egy második tier 1-es be tudjunk rakni. Akkor itt ezt is elkezdem. Az a noise, az annyira nem kell, azt majd később, ez kell még nagyon, ez a... Nem. Ez a Vision Boost. Greetings. Nice to... Na, upgrade.
És ugye mindegyikhez be tudunk tenni még egy tier 1-est. Blow Dart. Increase the effective range. Long, ugye az nem kell, mert izé van végtelen alvás, akkor a range-et még fejlesztjük rajta. Akkor dobótőr. Itt ugye plusz 2 van. Effective range. Igazából így is fölé tudjuk dobni bármeddig, de jó van, legyen a damage, nem kell, úgyis fejbe dobjuk őket. Akkor a smoke bombnál ezt csináljuk, és ezt átrakom erre a mind wipe-ra. Oké. Jó. És a csapda, ez tűnik egyébként a legjobbnak. Increase the duration. Ugye ez nem kell, ez miatt. Ez is mehet a distance-re. Hát, jó van, jó ez így. Seen enough? Yes, yes. Farewell. Szevasz, pocok. Jó legyél. Alright. Na, akkor mehetünk a next-re. Ez pedig ugye itt lesz. Ó, be tudok ide fast travelezni? Na, az jó hír. Na nézzük. Na kezdődik, az meg ez is. Lássuk. Hopp. They will die for this. Ali. Every one of them. It is time we fight. Na, ez jónak tűnik. Your anger is just, but you will not win a war, Ali. Basim, good, you are needed. Hát azért nem az ilyen hangelterelő. Kifogom azt is, csak most az fontosabb talán. And your Rafik would have me hide like a rat while they hunt my men openly. We must at least return the dead to their families. Do you still fear to fight these devils, Beshi? Bár mondjuk annak a noise cuccnak is lehet, hogy valamelyik fejlesztése olyan, ami megéri, úgyhogy nyilván majd azt is ki fogjuk fejleszteni, persze. The Khalifa would not risk war. This is the work of the Order. Then I will find those responsible and slaughter them like dogs. The Order will find you first. It's likely they are looking for you and Beshi already. You are well known to them. Basim, however... Ja, az biztos. Ali, I will find who did this and I will kill them all. You have my word. I will kill Basim is right. Let him do this. When those responsible lie dead, you will receive the credit. All right. Everyone must know it was me. I will return to Jarjaraya, but I will not wait long. I will meet you at the gate, Basim. Itt szabadítottuk ki az elején. And I will make sure the bodies are returned to the families for burial. Ez meg a Beshi, ez is az elejéről, ugye? That might have gone badly. You think this is the work of the Order? Yes. As you know, Sharqiya is run by Turkic mercenaries paid by the Khalifa, who himself is only a puppet for the Order. Spies tell me at least one of the mercenary commanders in Sharqiya is with them. Tell me who, and I will find him. We must tread carefully. Sharqiya stands on a razor's edge. The rebels are armed and growing in number. They could attack at any time. A misstep here could start a war that threatens even Alamut. What do you advise, Fulad? Go with Ali to Jarjaraya and look around. Someone there must know something. Okay. And Basim, work quickly. You see what is at stake. Azt mondja, hogy legyünk gyorsak. Ok. Így lesz. Nagyon jó. Már is egy skill pont. 300 méter. Futunk nyilván. Na de itt legalább tudsz szaladni a pocok. Ez az.
Fegyverrablósat, hogyha ez is meg lesz, és akkor kiderül, hogy ki van ott benn középen, az előtt fogjuk a alibubást. Nem bírok itt át, hogy ó, de hogy csak átmegyük, nem? Ali is waiting at the gate for me to go with him to Jarjaraya. Szóval... Ez kurta meg a sárkányt. If you know what I mean. Oh, fuck you, man. Nem megyek így. Aha. Velek. Oh, are you kidding? Mindegy. Quickly. Yep. Speak with Ali. Ez itt hogy? Érdekes, hogy itt van egy ilyen főjövő. Basim! Vagyok. Ali, are you ready? We must go. Go. Let us go. We must leave for Jarjaraya. Elmegyünk valahova. A Jarjarajába. Nyomjad neki. Kövessé, bazzag. You give weapons you don't want me to use, then give me credit for your victories. War would be bad for everyone, especially you. That is your master's speaking. Ékrek a lovak. Does it not bother you that those you obey are the same ones who make the rules demanding your obedience? They do not control me. Balra megyünk. I am free. I fight so that others are free as well. Everything you do serves the hidden ones. That is a strange kind of freedom. The hidden ones are my family. There is no contradiction. If you say so. Once I lived on the streets and answered only to myself. But I was not free. Now that others tell you who you are you any freer? You could not understand. No, I understand better than you. Okay. Holy shit! Abban a tároló. Juhok az út közepén. Assza. Okay. Na befutottunk ide Jarjarajába. Ez a zene. Ali, I know you will avenge us. Of course. If you are truly free, why the struggle within? What do you mean? Push. There is no struggle. I see that what you think is at war with what you feel. You will never find truth if you are not first truthful with yourself. No man can see what another thinks. No normal man. But look at me. Oh. I want to look around before Beshi arrives in Jarjaraya with the bodies. That would be wise. People here are already angry. Things will be worse after the burials. There is a tea house nearby. Tea drinkers talk. You might hear something there about who is taking our men. What will you do? I have my own inquiries to make. Meet me back here if you discover something. Vagy kurvázni valószínűleg ez a két opció van. Na megyünk a teázókhoz. Micsoda kis kiépített turista útvonal van itt. Marhaba. Please find a seat. Or perhaps view my unparalleled selection of teas. This looks like the tea house Ali mentioned. And heated this time. Yes, Sayyidi. 1,000 apologies. Perfectly good son slaves go missing. Yet incompetents like you remain. No, stop talking, just get my tea. I overheard you mention that slaves have gone missing. What? Who are you? How dare you talk to me? Go away! Yeah, that. Perhaps a token will change your mind. How dare you? What do you... Wait.
How did you come by one of those? Fine. But make it quick. You mentioned Zenj slaves have been going missing. I don't see what it has to do with you. But yes, a stranger. One of those rebels has been disturbing the slaves. After he spoke with them, they disappeared. No doubt he's an acquaintance of that troublemaker, Ali ibn Muhammad. That's all I know. Now, leave before someone who matters sees me talking with someone like you. Jó van, anyádat. Köcsköd meg. Na hát ott van egy hullauraim. Tóluk. Igazán érdekes. Ja, csak be van basszva. I treat them well, I pay them well, I feed them, and then they disappear. And no one's left to work. He might talk, if I can sober him up. Time to sober up. Bazd be vízbe, új. Nem volt a valhallába is ilyen rész. A tea house is a dangerous place to be drinking. You could have been arrested. I just had a lot of trouble lately. You said some of your slaves have gone missing. Did I? Oh, I don't remember. Not just missing. They disappeared. People do not just disappear. These did. Last night, 2 of mine did not come back from the fields. No one saw anything. They just disappeared. Poof. Poof. So you thought you would get drunk in a public tea house? Well, yeah. Oh, my head. Look, do not tell anyone. I have to go home and fall over. Jó van, menj, jó itt. Hát csak. Hey, over here. This way. Did you want something? Not here. There are too many ears, if you take my meaning. Yes, Sayyidi. Our specialties are kept out the back. This way, watch your step. Follow me. Act casual. Aha. Már bevezet minket valami izébe. Ennemik közé tuti. All right, it's clear. Ja, már itt sokkal jobb. Well, we seem to be alone. What did you want? Sorry for the melodramatics, but you never know who's watching. And this sneaking about is all rather exciting. I saw your red sash and heard you talking about missing slaves. Another has disappeared from a farmhouse near here. How do you know of this? I am friendly with the family. The husband was one of those executed. Now the son has gone missing as well. His mother is beside herself with worry. I thought you might be able to help her. Tell me where this farmhouse is. A little to the west. Slaves don't trust easily. But menjünk. if you can do anything for her, I would consider it a personal favor. Jó, segítek. I should return to Ali and tell him what I have discovered. Megkaptuk azt a farmosat, igaz? Ez Alinak visszajelentünk. Hát itt ugye ez megvan, és akkor ez meg ez a videó farm. Jó. Oké. Empereste. Há, most itt meg a civil asszony, hogy megölték a treasure-öt, ugye most az, mint az előző questet, amit csináltunk. You don't want to tell me, but you will. We should not do this. It will only make more trouble for us. More trouble than executions? They slaughtered our brothers! How do you not understand? Ali, what is this? This is not what we agreed to. I do what must be done. I do not need your approval. Did you discover something? Slaves are disappearing from all over Jarjaraya. One from a nearby farmhouse. I will go there and see what I can find. Good. Our friend here has been spending his mornings at the harbor, meeting with one we think is informing for the Khalifa. You could find this informant and follow him. See where that leads.
Meanwhile, Beshi and I will loosen our friend's tongue. This is a mistake, Ali. Let us see. Meglátjuk, igaza lesz. I should look for the informant and help the widow find her missing son. Oké. Na. Akkor mehet. Ugye ez az informant. Ez pedig Speak to the widow. Harbor Spy. Na nézzük, mi van itt. Ali interrogation. Itt vagyunk valahol. Yes. Not my son as well. I cannot lose him like his father. Maybe he's safe somewhere. He could be lost. Itt üdögétek a tyúkok között. I haven't even had the chance to gather flowers for my husband's funeral, and now my son is gone too. This must... Excuse me. Who are you? What do you want? Forgive me. I did not mean to startle you. The tea house owner told me of your trouble. Perhaps I can help. I do not see how. I don't know you. You need flowers for your husband's burial. I too once lost those close to me, but could not bury them. It would be an honor if you let me do for you what I could not do for my friends. I will gather these flowers. My husband often brought some white savory to me. If you bring me some, I will leave them at his grave once he is buried. As my final gift. It will be done. The flowers will be nearby. I should look around. I need your help, my friend. Boga. Yalla! YOLO. Azt mondja, YOLO. Azt a kurva uram. De nézzük. Bazd meg, ezek kígyódik. Die, you motherfucker. De basznak óvatosan. These look like the flowers I need. Na, ne csak. Ez miért óvasz? Mi? Hülye, ez itt egy treasure. Ez tudja az egyik enigma. Mondom. Ez adta egy ilyen különleges fényezést. Aha. These are beautiful flowers. My friends would have approved. Oké, ugye az enigmákat, azokat meg fogjuk csinálni. Tada! Ne menjél, állna. Szépen lassan, ne kapjuk. I brought the flowers with my sympathy. They are such elegant flowers. My husband loved them. Thank you. Is there something I can do for you? I am trying to find out who is taking slaves from Jarjaraya. I know your son is missing. Yes. I lost his father. It would be more than I can bear if I lost him too. Can you tell me what he was doing before he went missing? When his father was taken, he became very unhappy. He started going out at night. Last night he never returned. I will look around. There might be something here that tells what happened. Investigate the son's disappearance. Na nézzük. Hát hál' Istennek nem kell messzire menni. I could pick up her son's tracks around here. Oké. Vannak a nyomok. Érdekel. There are a lot of tracks here. Yes. The tracks lead to that small building.
I need to find a way inside. Ja, nagyon jó. De be kell hatolni, gyerekek. Nem. Nagyon hevesen. Jaj, azt nem lehet. Azt hittem, ez legalább 2 lépcsős lesz, de sajnos. The oil is low. He was working late. A letter. He mentions a nearby farm. I should let his mother know what I have found. Hát, valószínűleg elfogták közben. Jó van, hát ez ilyen. Ezt így el kell fogadni, és így kell szeretni. Legalább van új AC, így kell neki. Majd az a japános gyerekek, az Code Red, vagy mi lesz a következő rész. Az lesz a baszógép. Hello, Kiksa. Jó napot kívánok. Oh, that foolish boy. He mentioned a nearby farm. Do you know what he was talking about? Oh no. Dogen that is Duan's farm. It is crawling with mercenaries. If he went there... Nagyon jó, Kiksa. Kicsit rövid, kicsit egyszerű. Lineáriska, bevégygyűjtögetőssel, de arcú. I must inform Ali. But first I should look for the informant. Yes. Na akkor videós, az megvan. Egyszerű. Dogen Farm lies east of the Widow Farm. Jó, hát ezt mehetünk. Megyünk ide Dogen Farmra. All right. Most ugye itt az a kérdés. Hát végig kell futnunk az meg így, mert itt aztán lóval én ebből be nem jövök. Pussál nyugodtan, sprintek, tudjuk, ügyesen. Rábaszunk, hogy főszállok, de nem fog tudni gyorsan menni. Közben kiloptuk az embert, úgyhogy nem is akartam. Na ennyi a max speed, amivel tud menni. Ez a bohóc ló, bazd meg itt. Remélem belefulladsz. Mindig ez a jó lószöveg, ez király. Megjöttünk. Let us get a wider view. Ja, és itt semmi? Ez kurva érdekes. Igen! They are vigilant. Best not go now, Enkidu. Te így nyomod? Várjál csak ez a nyárnak a kis faszáltasz. Hát itt 2 mob van. Úgyhogy itt ezekre nem nyomunk el semmi különleges módot, mert... No need. A szarfaszút is innen lekalapáljuk gyorsan. Állok ennek a módot. Jó így. Hát akkor nyomjuk a szép volt, uram. Now Enkidu has a clear path. Na, az most már befeténe van. Nyitjuk. Zsír, ott egy láda. Ja, hát figyelj, most ez... hát ezzel tisztába kell lenni, na. Azért már az elején is azt mondtam, hogy ezt is szeretni kell becsülni, hogy kaptunk egy ilyen kis arcét. Nyilván ez így gyakorlatilag jött a semmiből elég gyorsan a bejelentés után. Na. Nem nagy a játszható terület, szóval az a helyzet, hogy... I need your eyes, my friend. Hogy ez az egy gond van. Most itt az van, hogy itt lehet, hogy éjszaka kell itt lenni. Mert itt nincs semmi. Ami igen furcsa. Se nyom, se semmi. Meglátjuk.
Igen, bizony, hát a régi részekben sok ilyen spoiler volt amúgy, amit már akkor elterveztek így a készítők, hogy meg lesz valósítva. És... Ne, olvassuk el, mit kell csinálni, ott valami nem faszom. Oké, hát ugye most itt az van, hogy... Takes captured slaves here. Hol? És ezt nem is lehet trackelni. Azt még lehet meg kéne csinálnom előtte. Ez több mint gyanús. Mert itt ez még... Itt ez nem procólt be ez a quest, ez biztos, hogy az miatt van. Ezt tud is kacok. 1000%. Ez alá is kenyér! Az meg 60 hónap. Azt a kurva. Re, köszi. Jelzett. Thank you. 60 hónap azért az... Ez már ilyen elvi kérdés, nem? Hogy... Azt a kurva. Jaj, elnézést. Na, he can be found the judge at the harbor during the day. Hát az most during the day vagy during the night day, az ott mászkál. Jó, menjünk. Ez most követnem kell, elméletileg annyi. Vagy? Cső. Revive. Thanks. Go away. Milyen faszom ez? Azt mondja, thanks, és már lök is el. Stop right there. Die! Bék, uram. Figyelj már, hallod, pocok, tehát ezt így te se gondoltad komolyan. Jaj. Hold a moment. Won't take long. Ezt ugye nem megölni kell, nem jó. Várjatok, itt el kell passzolnom a napot. Nappal legyen, nem jó ez így. Aj, Istenem, már a map, itt tudunk passzolni időt. XP van. Még nincs benne XP, az a baj. Hol tudok leülni? Azt hiszem, hol egy pad. Mert az itt szépen beállt ez az egész quest lánc most, bazd meg, mert semmi se jó. Nem is tudnám, hogy ki hogy új. LOL! Ja, de ez ilyen kis kisebb AC. Olyasmi, mint a régiek voltak inkább. Mint az ilyen Eziós, meg azok a részek, csak kombinálva vannak benne az új dolgok is. Aztán hát egy ilyen érdekes hibrid. Ez a game. Beszélj. Na hol lehet? Na, erről beszélek. Nézd meg. Ott jólózik. Azért ez itt, ami éjszaka történik, az nem történt meg. Most megyünk le a dockhoz. És ez az egész faszlavina megint úgy indult el, ahogy indult el, hogy elmentem egy helyre, és beváltottam estére, és nem kellett volna, és nem volt ott semmi, eljöttem a másik questhez, most nem működik semmi, bazd meg. Semmi. I am too close to the harbor. I should leave and return later. This is the harbor. The informant is here somewhere. Azt mondja, I should return later. Hát mit jár, segbe leszek hullantva. Mi az, hogy return later? Ott van a... Tail the informant. Várjatok, én de bejövök. Ez itt buli van. De mennyibe? Mondom, oda. Time for what, I wonder? I should follow him, but I cannot let him see me. Én értem. Nem akarja, hogy meglássuk. Csak itt ezzel egy apró probléma van. Kedves uraim.
Az, hogy akkor ez a lába kell. Szar teszik akkor is. Nem érdekel. Nem történt itt semmi, nyugi. Tehát, hogy megint brékeiket vesztek. I see you there. Now show me the way. Hey, Mr. Alkohol. Ó, és mutatja az útvonalat a skill-től, oda néz. Be van pettingelve, mutatja, hogy merre fog menni. Hát, zsíros. Mehetnénk a csajokkal, de inkább maradunk itt fönn. Én előre prediktelem a move-odat, pocok. Lost sight of you. Nem lost. Na merre kanyarodik, Dick? És nézelődik. A dudás még mindig keresi a dolgokat. Broke my line of sight. Az nem tudom. Hey, you! Yes, you! Down with you! Got too close. I will have to try again tomorrow. A fájdalom, amit érzek, azt most nem tudom szavakba formálni. Tehát ezt a leesést, hogy ezt hogy tudta a játék reprodukálni, ezt ne kérdezzétek. Ne kérdezzétek. Mert leesni úgyse tudok, hogyha szándékosan akarok. Mert mindenhol megakad. Hát itt, mint említettem, ez a rész, ez egy ilyen faszlavina, ami így elkezdődött, és nincs vége. Tehát itt most minden meg fog történni, ami megtörténhet. És most respawnoltak a mobok, gyanítom, bár azt is leszarom mondjuk. Nem respawnoltak. Nem. Még mindig keres az a mob tegnapról. Még mindig keresgél. Na, proccoljál be. Ez így? Isten. It will take more than that to evade me. Did I underestimate you? I did got you. Where to next? Jaj, babám. Az még mindig keresgél. Az ott még mindig engem keres tegnapról. Jó, az ott lose me that easily. Thought you could lose me. Följövök ide, aztán jó napot, ezt akkor eseget letsz lefele, bazd meg. Broke my line of sight. Azt a kurva életbe. Tehát onnan hogy estünk le? Ugye itt azokkal üzékkel jó el lehetne vegyülni, csak az még nem AC és az a dolog. Nem is tudom, hogy kéne itt úgy, hogy fönnmaradjunk, nem tudok, itt le kell, hogy menjek a főbre sajna. De. What have you got for me? Apart from that slave kid I already told you about. Someone's been sniffing around Jarjaraya asking questions. Is it the one we reported last time? That troublemaker, Bashir? This one is new.
No one seems to know anything about him. What are we doing then? I'm carrying letters for the boss and you're wasting my time. Come back when you've got a name. Pickpocket the soldier. Ez remek. Ignore me. Tudom. De neked sincs semmi közöd ehhez. Most ne bassz, hogy ez piros... Jaj, jaj. Aludjál, bazd meg az anyád. Várjál, tudom, jövök érted is. Mondom, gyerekek, kezdődik az érthetetlen és megboldogult faszlavina. Ugye semmiből. Megint baszlak. Jó érezd magad. De biztos, hogy nem. Figyelj, én így is ki tudlak lootolni, haver. Nekem igazából tök mindegy. Most már leszarom. Ez akkor ilyen. Jó, akkor maradjunk így ebben. Jó, és akkor kéne gyorsan egy poster. Vagy egy munedi. Ez ott van egy. Nothing can hide from us, Enkidu. Hol van? Meg itt van egy trailer, és ez nagyon jó. Meg ott a munedi. A második kell. Jó. Ez a kis falu, ez nem sikerült túl jól. Maradjunk annyira. Hát itt ez a sok fasság, ami megtörténik, az biztos, hogy... Nem vagyok! Nem! Nem vagyok! Egyébként mindig azt írja, hogy pickpocketel nem kell. Most ezek lekoptak? Ja, lekoptak, hál' Istennek, jó van. Ez az. Na várj, most akkor tudok vásárolni? Még mindig nem, mert search van. Tök jó, hogy ez a skill azt adja elméletileg, hogy... These two were gathering information for someone called Duan bin Arslan. Duan's farm will be heavily guarded. I should return to Ali and discuss the next move. De most kell majd menni akkor erre a bizére. Dogán farmra. Oké. Ki keres? Na, szóval az van, hogy itt van egy mob. Ő itt. És ez még mindig az a mob, aki ugye az izéné keresett minket. És most elmúlt. Figyelj, elmúlt. De még mindig keres, de most elmúlt a sárga jel itt. Valami olyan szinten van beglitchelve, bazd meg a keresésükre, és az miatt meg nem lehet vásárolni, ugye? What have you got? De idegesítő vagy, bazd meg. Okay. Vissza ezért a Zalihoz. De már remélem jó vagy itt, uram. Hey, what? Itt egy poszter, milyen érdekes. You returned at last. Na mi történt? What have you done? Megölte. What I had to do. Is this what your freedom looks like? I do not follow your creed, nor do I answer to the hidden ones. This is the price of war. Beshi would disagree. Beshi does not lead this rebellion. He does his part and I do mine. But enough. What have you discovered?
The missing slaves were taken at the order of one called Duan bin Arslan. Something big is happening soon. I do not know what. I do. I do. This one said my men are being interrogated and are to be executed by their leader afterward at the villa. Ali, the informant, mentioned Beshi by name. They are looking for him. Let them look. Go free my men. I will prepare our attack on the villa. Meet me near the farm when you are done. Okay. Jaj. Na, Mónika. Na, és akkor most mehetünk abba a villába. Innen nagyon gyorsan ebből az elátkozott kis szerencsétlen nyomorult faluból el kell tűnnünk. Pedig tök szeretem az ilyen kis pici izéket, településeket ebbe a gémekbe, de... Hát, bazd meg, ez így sikerül. This looks like the farm where Ali's men are being held. Show me the path ahead. Na, itt már az őrök már itt is jelen vannak. Őrökkel ott az meg egy íjász, az tuti. Már lövi is, figyeld. Ja. Én csak szólok, hogy nem lő. Nyugi, Enkidu. Ja, csinálom neked, hogy jó legyen. Jó? Ugorj már, te büdös geci! Bocsánat. Eleges. Nem ilyen a high ground. Enkidu can scout ahead safely now. Hát a perifériát azt hagyjuk. Olyan fejlesztés is lehetne, hogy az Enkidu falon át tudja szkópolni a mobokat. Ez olyan kellemetlen, az meg, hogy gyere kell menni oldalra. Jó, hát itt nincs más. Aztán mind a patyolat. Ok. Tudom, de itt legalább szükségünk van egy kicsit gyors mozdulatra mögénk. Légy szíves, menj le, te! A jó Isten rakna szájba! Itt van a mob. Hello, the Fiend. Ebben játékban benne van Bassin Valhallai ruhája. Nincs Edziós outfit van benne, meg... Fine. Meet Ali outside the farm. Meg még valami. Ja, a Valhallás is. Bassin Valhalla, igen. Meg az Edziós. Ez a kettő. There must be others being held nearby. Oda néz, hogy szalad. Now that was a fancy move, boys. What see you, my friend? Ott is lesznek még tutirabok. Ezt megcsináljuk jólóba. Na.
Ez egy szép mozdulatsor volt. That is all of them. I should meet with Ali. Az a levegőből ledobás, az geci jó nézett ki. Arra szerintem mehetne egy klik. Szólok. Regroup with Ali. Jó. Hol van? Ott, persze, hogy ott van. Ja, már nem tudom úgy megcsinálni ezeket, mert az a baj, hogy csak ez a, van ez a trap van, a smoke bomb, meg ez az altató, meg ez a dobókés, nincs más. Még azt a noise detektoros cuccot, azt még megnézzük, hogy mivel lehet átalakítani. The one bin Arslan dies now. We wait only for you. A szót. No! Let us go. They stole you from your homes when you were free. Vezetem a csatát előre, bohócok! Ó, bezd meg, They've slaughtered our brothers like dogs in Sharqiyya. Now they have taken more of us. No! No more! I promised you a new life. I gave you my word. Igazi első osztályú fighter materiál, gyerekek, nézd oda. A fele papucsba, bazd meg, 2 név van. I. Urbánosok, mindegyik büdös, mint a kólikás szar. 3 napja nem lettek, be voltak zárva egy ketrecbe. Tuti nyerünk. Menjetek előre, mindjárt jövök. Szóljatok, ha kész vagytok. Ezt így fogjuk nyomni? Ez egész jó. Gyerünk, uraim! Nem tudás, kis köcsög. Csak ahogy tanítottam, skacok. Mindenkit kúrjatok telibe. Az. Szép volt. Nem? Ez mindjárt kezdődhet a buli. Pillanat. Egyet azért megbaszunk így. Haver, te hova menekültél? Fölmenekült az úrfi. Hajá! Legyen neki kájt is benne. Justice above all! Mi az, hogy cannot use? Jó, aztosak voltak a mercenerik. When word gets out of this victory, many will join our cause. Doğan bin Arslan was carrying orders. Közben picsán lőttük az alkotó. Superiors at the officers' club in Sharqiyya. Those superiors may be who ordered the executions. Does it name them? Tátér meg 2 macska bevándoroz, figyeljetek, tiszta terepot jönnek. Only the order uses such names. Azok vérmacskák egyébként. I wish you luck. I must return and wait for Beshi. Be careful, Ali. The Khalifa will be hunting you both after this. There are things we cannot hide from if we are to be true. Oh, Jesus. I should go to the officers' club in Sharqiyya. Okay, Dogan Farm, it's done. Hát nincs túl sok minden ott bent, ha jól látom. Okay. Sharqiyya. Most kell jönnünk ide. Ezt mindig elfelejtem, hogy nem lehet bazd meg fast travelezni a pirosból. De menjen. Having a hard time with the pickpocket minigame. Put your target to sleep and pickpocket. Egy jó minigame volt a gameben. Erre a játék készítői le akarnak róla beszélni. Ezt a bandát, bazd meg. What do you see, Enkidu? Hova kell mennünk oda? Útközben van-e bármilyen bazáros? Van. Bár a kérdés az, hogy kell nekünk. Szóval nem vagyunk. 2, 4, nem kell. Officer Club.
The officers' club. Now to find a way inside. Ó, mindjárt már benne is vagyunk, uraim. Ne aggódjatok. Na nézzük, kidövid a szerencsétlen sasomat. Nem lehet másfele görgetni. Ne végre. Itt egyébként meg már szerintem voltunk. Igen, itt már volt valami quest, ez tuti. Lehet, hogy csak ládát szedtem ki azért. Most ez hol van? Jó. Oké. Hát nem tudom, hogy ennek van-e most bármi nemű jelentősége, hogy... Itt most gyors beszaladunk. Ez az uram. Sas se volt, hallod? Semmi nincs. Köszönöm. Ezzel nem kellett volna. It's not enough they get to their own room, but they meet us. What? Sure. Hát most az ott mit csinál? Na! Hát azt hittem, hogy azt elperiseltük, még a gondolatot is, hogy a játékban benne van ez a szar mob. Locked. Ez egyébként valószínűleg úgy azért sikerült így, mert ez egy zárt ajtó volt, csak innen már kiszedtem a ládát. Oh, don't look at me like that. Allah has favored us, Jasur. Or should only the mighty Al-Mardikhwar enjoy such blessings? Do not speak his name, not even here. Of all of us, he scares me the most. You know what he's like. If he learns of my past and finds fault, where can I run? I do not have the luxury of your ship's No eagle. You may have taken liberties with truth in the past, but you have proven your loyalty many times. You executed those rebels recently. That was a task more cold-blooded than his ordering of it. Perhaps he should fear you. It is your voice I hear, but the words are those of the Shaitan himself. Do not jest. I want no trouble when he returns. Shaitan! That is high praise coming from you. It is as I told you. We are favored and need not fear anything. Where is Duang? He is late. As always, my friend, you worry too much. Which is why you are merely Al-Ruh and I am Ayeshmeh. My apologies, generals. Doğan bin Arslan has been murdered, and we fear there is an intruder. We must get you to safety. I knew something was wrong. Duang is never late. Hát mi meg itt el vagyunk. Micsoda kerámia. Those two are with the Order, and they serve a third they call Al-Mardikhwar. But now, I need to find a way out. Nagyszerű hír. Már itt se vagyok. Elnézést, uraim. Az anyádat. Mennyire várható volt, hogy ez pont itt fog érkezésibe rakni magát. Na. Hold a moment. Megalom. Wait, what's down with you? Kuss. Hogy bírtad azt? What? Minden nekünk most már csak egy a lényegének ki kell menni. Azt csinál. Hogy bírta azt mellé, és megint bugóba megy. Sprint. Azaz, ügyes volt. Olyan bazd meg, mint egy régi lada ez a kibaszott baszin. Mint egy régi lada. Hát így be kell járatni, vagy én nem is tudom, hogy így meginduljon, ilyen erőtetett. Jó, hogy ezzel a rendszerrel csak ilyen rövidet csináltak, mert ez mit tudom, az 50. óra után ez kibaszottul kellemetlen lenne ezek a dolgok, amik ebben a játékban benne vannak. Így most még így faszal meg, ez simán elviselhető, meg szeretjük, de örülök, hogy ez rövid lesz.
Nagyon-nagyon örülök neki. Mert ebbe több száz óra ezzel az irányítással az fejvakarós lenne, uraim. Rossz helyre jöttünk. Menjél, bazd meg. Nézd meg, és nem fut ez a bóc! Engem csak ez egy basz föl. Tehát ez a lassú futása... Én nem tudom, ez kontrollerrel is így van, gyerekek? Aki játszott ezzel kontrollerre? Ez így van a kontrolleres irányítással is, egyszer nem fut. Hát én ettől megőrülök. Tehát így, aki ezt így kitalálta, bazd meg, azt fő kéne kötni. You have kicked many nests. Mercenaries are everywhere, like angry ants. It explains Besh's absence. He's avoiding the mercenaries. I hope the trouble was all worth it. I have discovered 2 of the officers are working with the Order. And there is another. Their leader. Volt, de ennyire nem, mint ebben. Tehát emlékszem, az összesben volt ilyen, de ebben az, ahogy ilyen mínuszos és hiába tepelgetett, hogy mi az a pont, amit ő el tud kezdeni sprintelni, nem kezd, és kibaszott az idegesítő. Hát így elalszik tőle az ember. Hát nem ilyen agilis irányítás van benne. Mindenkit. The one named Al-Ruh was called Jasur by his companion. He is hiding from his past and lives in fear because of it. Jasur, yes. Jó, ezeket tudjuk, igen, ez a 3 faszapó most nagyszerű. Oké. Multiple cases, ezeket kell most levadászni. Hát, ez már csak a következő adásban lesz. Oké. Ugye az egyik volt a izé, akit levertünk már. Ja nem, ez volt az izés, jó, akkor ez... Dogen was expected. Ja, nem jött el ide, oké. És itt van ez a 2 mob, akit ott láttunk benne, ugye. Ez a generál, meg ez. Aha, és akkor... Ja, hogy itt nem is ilyen boss van, hanem 2 ilyen kisebb, úgymond. Aha. Oké, na elméletileg akkor így ebből fog összeállni a teljes kép. Talán, most már nem tudom, itt már nem ez ilyen szimmetrikusnak néz ki. Tehát ezt még megcsináljuk, és akkor összeáll ez. Az utolsó dolog. Head of the Order. Nagyszerű. Oké, és kacok, akkor kövi adásban ezt megcsináljuk, az Alibabás meg szerintem akkor ezt is, ez így bele fog férni, mert most így ennek a legelejétől idáig eljöttünk 2 óra alatt. Úgyhogy ez így teljesen stabil lesz. The Warlord. Oké. Na azt viszont kaptunk már mi skill pontot. Oké, és kacok, akkor nem folytkövet. Te is ízni nyomod? Na, az jó hangzik. Király. Na, gyerekek. Oké, hát szerintem ez kövi adásból így ki lesz végezve. Hát igen, hát nem hosszú tény, ami tény, de mindegy. Becsüljük meg, hogy van. Én ennyit tudok mondani rá. Az irányítása az egy esetben kegyetlenül botrányos. Mármint, hogy engem az például nem zavar, hogy ugye nem snappel rá mindig tökéletesen a szélekre, vagy leesik, vagy ilyesmi, hogy rossz irányba megy, mert az összes AC-ban benne volt. De itt ez a lassú futás, ez egyszerűen tehát olyan, mintha ilyen tűkkel szurkálnának. Tehát annyira idegesítő, hogy nem megy előre az ember, hanem így... Ez az egy, ami nem tetszik. Na, skacok, holnap érkezünk, és folytatjuk. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek jó pihenést, és köszi szépen, hogy itt voltatok. Jó fejetek. Szevasztok! Peace!